itt az étkező. Ezen a szinten szoktunk edzeni, az egész 3 részből áll. Oh. És ez a társalgó. Továbbá arra van még a gyengélkedő és a könyvtár. Az itt dolgozóknak külön hálókörletük van, majd azt is megmutatom. Az ördögűzők innen indulnak a küldetésekre, és ide is térnek vissza, ezért néhányuknak a főhadiszállás jelenti az otthont. Valóban? Mint egy nagy család? Persze vannak olyanok is, akik elmentek és nem akarnak visszajönni. Mint a mester. Na és mi van Cross tábornokkal? Együtt voltatok Indiában? Nos, annak már 3 hónapja. Figyelj, Ellen! Igen, mester? Már majdnem 3 éve, hogy a tanítványom lettél. Észbe se kapsz, és már is felnőtt férfi leszel. Úgyhogy a mai naptól kezdve megengedem, hogy ördögűzőnek hívd magad. Komolyan? De ehhez először el kell jönnöd velem a főhadiszállásra, hogy megismerd a fejeseket. Tudod, hogy hol van a főhadiszállás, igaz? Igen. Itt hagyom neked a gólememet, hogy segítsen. Valamit küldtem Komújnak, egy üzenetet a főhadiszállásra. Úgyhogy amint felébredtél, indulj el! Mester, ugye nem azt akarja, hogy egyedül menjek? El nem tudom mondani, mennyire utálom azt a helyet! Leütötte a tanít.